csak lejjebb fogunk csúszni, és az X-ekkel nem megyünk messzire sajnos. Rosszantó ilyen, hogy ismét 2 pontot elhullajtottunk, ez már 8 pontot hullajtottunk, 4x, abból 3-at nyernünk kellett volna, teljesen egyértelmű szerintem. Most csúszunk folyamatosan a tabellán, nagyon bosszantó, a csapat mindent megtett a második fél időben, az elsőben egy kicsit tompán kezdtünk, de a másodban mindent megtettek a srácok, a kalappal mindenki előtt hajtottunk végig, 90. percig, akkor is volt egy óriási helyzetünk, a Szabinak gratulálok, óriásit védett a végén. Hát bosszantó, hogy így elhullatjuk a pontokat. Mit mondtál Embomának ott a sarkazása után, védésed után? Hát remek angol magyarsággal annyi, hogy top shot. Mert megmondom az összetét, hogy nagyon meglepett az a lövés, hiszen egy lapos beadás jött nekünk ugye jobbról, ő már szétnyitotta a lábát, én arra számítottam, hogy el fogja engedni a labdát, és egyszer csak balla fölhúzta ugye a teste mögött. Én nagyon meglepődtem, és ennyit mondtam neki, hogy ez top shot, mert ez tényleg az volt, tehát ez egy szenzációs lövés volt. Én nagyon meglepődtem, de örülök az ő sikerült belekapni. 2 hazai mérkőzésben a Diósgyőr meg ez a honvédelmi mérkőzés, nagyon hiányzott ez a 4 pont, amit idézőjelben elvesztettünk. Megint azt kell mondani, hogy a védekezésünk rendben volt, mind a védők, mind egész csapat szinten. Támadójátékban is úgy érzem, hogy a helyzetekig, lehetőségekig eljutunk, de hát nem tudtuk befejezni. Ugye mindenki tudja, hogy tegnap érkezett 2 csatárék, aki remélem, hogy meghatározója lesz a támadójátékunknak. És ha be tudjuk fejezni az akcióinkat, akkor kicsit nagyobb terveink is lehetnek. Mondhatni értékes, ugye volt 2 győzelmünk a szezonban, ugye kikaptunk sajnos MTK ellen, meg Győr ellen, Nyíregyházán is sajnos, de most, hogy így Újpest eljöttünk, az volt a cél, hogy szerezzünk pontot, és hogy maradjunk azon az úton, amit itt elkezdtünk a múlt héten. Mi ez a kicsi, amin múlnak ezek a 2 pontok? Hiányzik egy csatár, nincs csatárunk egyszerűen, hogy nem lehet, be kell látni mindenkinek, hogy nem lehet, hogy egy védekező középpályás játszik csatárt, és szerencsére 2 csatár érkezett, én nagyon bízom benne, hogy olyan minőséget fognak képviselni, mint amilyen hírük van, és meginduljuk, hogy elkezdünk győzni, mert itt csak lejjebb fogunk csúszni, és a X-ekkel nem megyünk messzire sajnos. Most nem lehet ilyen általános szavakat azt állni, mint hogy domináltunk, meg irányítottuk a játékot, de hogy irányítottuk. Voltak helyzeteink, ez tény. Az első fél időben, hogyha ott nem egymást rúgjuk nagyon zicserben, hanem kommunikáció történik, és vezetünk 1-0-ra, akkor azt gondolom, hogy nehéz lett volna föltörni a védelmünket. Így is nehéz volt, csak ugye így nem született meg a győztes gólunk. Én a mérkőzés előtt azt mondtam, hogy szerintem ez az utóbbi pár év legjobb Újpestje. Ezt a mérkőzés is megerősítette bennem, hiszen rég voltak ennyire összeszedettek, ennyire tényleg ennyire egybe Újpestet rég láttam. Én azért örülök ennek az 1 pontnak. Ezt vártátok a Honvédtól, amit nyújtottak? Ezt vártuk a Honvédtól, igen, hogy idegenben védekezni fognak. Már voltak lehetőségeik, távoli lövéseik, olyan igazán nagy helyzetük talán nem volt a mérkőzésen. De erre számítottunk, próbáltuk megmondani megint a szélét. Hát úgy érzem, hogy az első fél időben többször sikerült, a másodikban talán annyira nem. Mondom, a befejezések hibázzanak. Volt mindkét csapatnak helyzete. Kisebb-nagyobb. Ugye Újpestnek volt itt a végén egy hatalmas helyzet, amit Kevenes Szabi nagy reflexzel védett, szerencsénkre. De igen, eldőlhetett volna mindkét csapatnak egy-egy góllal akár. Az első fél időben volt egy szerencsés helyzetetek, amit kihagytak a honvédosok. Hogyan emlékszel vissza rá pontosan? Gondolom, arra gondolsz, amikor kipördült a kezemből a labda, igen, egy falsot kapott a labda a becsúszó védőnek a lábán, és szerencsétlenül kipördült a kezemből a labda. Hála Istennek nem lett gól, és megint 0-ra tudtuk hozni a meccset. Az önértékelés skála most hol tart? Hát ez egy nagyon jó kérdés. Én azt mondtam a Puskás meccs után, hogy nem szabad azt gondolnunk, hogy mi most itt megnyertük a B-et, meg a VB-t, meg nem tudom micsodát. Továbbra is ezt mondom. Tehát azért az egy biztató jel, hogy 6-ból 3-szor nem kaptunk gólt. Az egy jó jel, viszont azt is mindenképpen látni kell, hogy ebből csak 2-szer nyertünk, 6-ból 2-szer. És pontosan emiatt azért nagyon-nagyon szoros ez a versenyfutás idén is. Akár a dobogóért, akár a kiesésért, kiesés ellen pontosabban. Ezért minden pont nagyon fontos, de hogyha nem építkezünk hétről hétre, akkor tényleg egy rossz szériával nagyon nagy bajba is kerülhet a csapat, ugyanakkor egy jó szériával nagyon előre is léphet a csapat. Úgyhogy az önértékelés, én azt gondolom 50%-on áll, van még ugye 11 meccs a téli szünetig, addig mindenképpen össze kell szedni annyi pontot, amennyit csak lehet, és köztük ez az egy Újpest is értékes szerintem.